Zsófi az apukájával fogorvoshoz megy. Jó napot! Hát akkor viszont... A rendelőben sorszámot húznak és bejelentkeznek. A néni beírja Zsófi adatait a számítógépbe. Jó napot kívánom, szia! Igen. Első emeletre kell felmenni. Lép a kártyát, és most várakozni fogom. Várniuk kell, amíg nem szólítják őket. Közben Zsófi választhat, hogy rajzol, vagy barkópázik az apukájával. Jó napot kívánok, Sipos Zsófi! Jó napot! Jó napot! Szia! Jó napot! Jó napot! Szia. Megjöttél akkor a vizsgálatra? Igen. Foglalj helyet! Zsófinak be kell ülnie a fogorvosi székbe. Akkor picit felemeljük a széket, jó? És akkor megnézzük a fogaidat, jó? A doktor néni felveszi a kesztyűt, és megvizsgálja Zsófi fogait. Jó, na, akkor. Jó, és akkor megmutatom, hogy milyen műszerekkel fogom megvizsgálni a fogaidat, jó? Egy kis tükörrel, és ezzel a szondával fogom megvizsgálni a fogaidat, jó? Na, tedd hátra a fejed. A vizsgálat alatt erős fényt látni, szokatlan ízt, illatot lehet érezni. Jó, így. Annyira, jó. Nyissál, légy szíves, nagyra. Jó. Picit még nagyobbra nyisd. Hú, nagyon szépek a fogaid, Zsófi. Jó. Nyissál még nagyra. Jó. Most megcsináljuk azt, hogy pici levegővel lefújom a nyálat a fogadról, jó? Ezzel a műszerrel. Jó, ráfújok a fogacskáidra. Körbe mindegyiket, jobban lássam. Picit nagyobbra nyisd, légy szíves. Oké. Okay. Jó. Itt találtunk egy kis lyukat a fogacskádon. Ezt a lyukacskát meg kell picit nyissál nagyobbra. Oké. Okay. Ki kell fúrnunk ezt a kis lyukacskát itt, és be kell tömnünk a fogadat. Jó, Zsófi? Rendben? Jó. Picit hangos lesz, és víz jön belőle. A csészébe kell majd öblítened, jó? Nagyon ügyes vagy, Zsófi. Oké. Okay. Megállok, kivesszük a fúrót, és oda öblíthetsz, jó? Akkor ezt úgy, hogy tudják venni, jó? Poharat vegyél a kis kezedbe, nyugodtan azt nem. Jó? És öblítsél. A nyelved alá fogom betenni ezt a nyálszívót, jó? Ez muszáj, jó? Oké, ennyi. Egy picit itt sisteregni fog. Jó? Kényelmes? Igen. Jó, nagyra nyissál, légy szíves. És a másik, amit még csinálunk, két ilyen kis vattát teszünk a szádra, jó? Jó, így. Nagyra nyissál, jó? Picit megnyisd, hogy fel tudod. Jó, és akkor most annyit fogunk csinálni, hogy egy pici kékszínű zselét fogok a fogadra tenni. Itt várunk. Utána lemossuk a zselét. Picit nagyobbra nyisd még, azaz nagyon ügyes vagy. Okay. Pici ecsettel beecsetelem a fogacskádat. Jó, nyissál nagyra, légy szíves. Nagyobbra nézzük meg. És a szívem nagyra. Nem fog fájni, semmit nem érzel az utat. Azaz. Nyissad egy picikét, jó? És megvilágítjuk egy kék színű lámpával. Nyissál nagyobbra, Zsófi. Ez. Jó, nyissál nagyra, Zsófi. Thank you.
és készen is vagyunk. Na most kis vizet fogok spiccelni a rólamira, jó? Ezt is tényleg megcsináljuk, jó? Michel nagyodra. Azért ügyes vagy. Kiveszem a olnikat. Nagyobbra is, légy szíves, azaz. És elszívom. És most öblítsél egy jó nagyot. Nagyon ügyes voltál, készen is vagy. Adok neked egy fogmosási naplót, vigyázz, mert van benne matrica, meg még másik két hercegnős matricát, jó? Tessék, köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Nagyon szívesen. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Szia, Zsófi. Szia. Nagyon ügyes voltál. Nagyon okosan viselkedtél a fogorvosnál. Zsófi nyugodt és türelmes volt a vizsgálat alatt, ezért apukájától megkapja az előre megbeszélt jutalmat.